Timon vagyok. Én meg Tom. Sziasztok, én Atom vagyok. És ez egy új csatorna bejelentő videó. Ebben a videóban be fogunk mutatkozni. Én 13 éves vagyok. Én is. Szintén. Szintén. Ebben a videóban elmondhatnánk, hogy hol érhettek el minket. Facebookon, és Youtube-on, meg Google Plus-on. És videók hetente vagy naponta lennének, mert nem lakunk egymáshoz elég közel, és nincs is sok időnk, mert iskola. Vlog videók szombaton vagy vasárnap lennének, gameplayekhez csak mikrofon nélkül tudnánk játszani, mert még nincsen mikrofon, de a elérhetőségek lent lesznek a linkben, és a leírásban. Már megrendeltük a mikrofon, csak elég hosszú, mire megjön. Igen. Na hát, de ez ennyi lett volna ez a videó. Én Timon voltam. Én Tom. Én Atom voltam. Sziasztok! Sziasztok.